Sziasztok! Megnézzük, hogy a valaha szeretett személyed az tulajdonképpen mit szeretne tőled? Akar-e még tőled valamit? Vagy van-e még köztetek valami olyan kötelék, amin érdemes dolgozni, illetve amin kell dolgozni, hogy el tud engedni? Szóval erre vagyunk kíváncsiak, hogy mit akar ő tőled? Az az alapvető kérdés, de megnézzük azt, hogy változott-e nála valami az elmúlt időszakban, milyen jelenlegi körülmények között él, hogyan van ő, erre kérdezünk rá most. Szóval mit lehet tudni erről az exről most, a jelenlegi helyzetéről? Mi az, amit róla tudhatunk? Néhány esetben arról lehet szó, hogy nagyon nagy csatát véd magában, mert lehetséges, hogy a jelenlegi energiák hatására, mert ugye azért most vagyunk túl az első hold fogyatkozásos teli holdunkon, szóval, hogy itt azért mély lelki folyamatok vannak a háttérben, és azt látszik, hogy benne ez úgy nyilvánul meg, hogy olyan mérhetetlenül erős, szinte már toxikus az irántad való vágyakozása, hogy ez megbetegíti, és ezért nagyon is sokat küzd magában. Ez az egyik verzió, a másik verzió pedig az, hogyha nem irántad van ez a nagy vágyakozása, akkor viszont van neki egy olyan függősége, amitől nem tud megszabadulni, mert az iránta való vágyakozása az a hétköznapjaiban is beleszól, és akár egy fizikai megbetegedéssé is fajulhat az ő életében. Na de mindjárt rákérdezünk arra, hogy ez most melyiket jelenti, illetve az is lehetséges, hogy van néző, akinél egyiket jelenti, a másik nézőnél pedig a másikat, tehát ahogyan a ti élethelyzetetekre, vagy a ti esetekre jobban ráilleszthető, mint ahogy az is, hogy ő lehet férfi, de lehet nő is, ez az ex, akiről nem tudjátok, hogy mi van vele most. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a bosszúság, miért küzdő magában, miért vitázik magával, milyen félelmek gyötrik. Fél attól, hogy végleg elveszik a múlt. Igen, lehetséges, amit mondtam az előbb, tehát, hogy ő sajnálná azt, hogy teljesen elveszítsen téged, sajnálná azt, hogy a közös múltatok, vagy az ő múltja az teljesen eltűnjön, illetve attól fél, hogy ez a távolság, ami köztetek van most, az egy idő múlva már csak múlt idő lesz, és egyáltalán nem lesz lehetősége arra, hogy újraélesszétek a kapcsolatot. Na most megkérdezzük, hogy mit jelent itt a hamisság, mit tudhatunk meg róla bővebbet. Mi ez a hamisság? Hát, ez azt erősíti, amit az előbb mondtam, hogy benne szinte már toxikus az irántad való vágyakozás, hogy olyan, mintha állandóan rád gondolna, állandóan ezen járna az agya, állandóan csak azon kattogna, hogy mi volt a múltban, mi történt, miért úgy történt. Úgyhogy ez a kirakás most leginkább azokra vonatkozik, akiknek olyan szétválásuk, olyan módon váltak szét, ahol a másik személlyel még elég szoros lelki kapcsolódás van.
És a betegségre is kérnék szépen, hogy ez most mennyire fizikai betegség, vagy mennyire képi megfogalmazáshoz van. Hát ez inkább ilyen fokozás, tehát hogy olyan mértékű az ő irántad való ragaszkodása, vágyakozása, ami lelkileg betegíti őt meg, de nagyon pontosan azért, mert ezernyi akadály van a között, hogy ő hozzád közeledjen, és hiába gondolja ő végig újra és újra, és mégis mindig oda jut, hogy akkor ezen a helyzeten egy csoda segíthetne. Tehát jelenlegi helyzetéről most konkrétan igazából csak az ő gondolatvilágáról kaptunk információt, és nem arról, hogy milyen fizikai körülmények között van ő, de akkor megkérdezzük, hogy egyébként mindez, én ugyanúgy mondtam, hogy ez rád vonatkozik, de valóban rád vonatkozik? Úgyhogy megkérdezzük azt most, hogy mit gondol ő, amikor rád gondol. Milyen gondolatai vannak neki, ennek az exnek veled kapcsolatban? Milyen gondolatokkal gondol ő rád? Mivel? Hogyan gondol ő rád? Egyes esetekben arról lehet szó, hogy azon morfondírozik, azon gondolkodik magában, hogy tulajdonképpen az a távolság, ami köztetek létrejött, az eltávolodás igazából, az lehetséges, hogy anyagi okok is szerepeltek benne, amelyek hát nem kellemes módon fejeződtek ki, lehettek viták, lehetett rendesen kimondott vállás, de az is lehetséges, hogy olyan viták voltak, amiben egyikőtök sem volt biztos, hogy neki vagy a másiknak igaza van. Itt ez az elbizonytalanodást érzem a bíróból, és akkor kérnék szépen rá. A bíróra kérnék még. Hát bizony, tehát, hogy elbizonytalanodott, azért, mert egy csomó nehézség jött közbe, és lehet, hogy ezért is szűnt meg köztetek a kapcsolat, mert olyan nehézségek jöttek közbe, amivel ő nem tudott mit kezdeni. Azt érezte, hogy nem lehet úgy folytatni, de ahogyan korábban volt, ugyanakkor mégis szomorúvá tette őt a helyzet, és ezt éli ő most meg, és a bosszúságra is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg pluszba. Lehetséges, hogy itt olyan exről van szó, akinek valaki harmadik személy közbejött, és azért lépett le, mondjuk így, vagy pedig úgy jött közbe ez a harmadik személy, hogy a körülmények változtak meg. A körülmények azok úgy is meg tudtak változni, tehát, hogy egyrészt bejött egy harmadik személy, illetve, hogy például, ha te vagy a harmadik személy, és te jöttél be a társ élete, vagy a párod életébe, vagy az exed életébe, akkor őneki voltak ezzel kapcsolatosan olyan veszekedései, vitái, ami aztán végül is a vállás, vagy a különválláshoz vezetett. És akkor még itt az utazásra kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Mit tudhatunk meg az utazásról?
Hát tulajdonképpen ezt ő úgy élte meg veled kapcsolatosan, hogy szerencsétlenül járt, tehát ő nem, bár a vagyon miatt, bár lehet, hogy az anyagiakat választotta akkor, amikor ő más irányt vett a lelki belső sugallat ellenére, de ez nem a reményeit szerint alakultak, vagy nem úgy gondolta ő azt annak idején, ahogyan végül is alakultak a dolgok. Most akkor megnézzük azt, hogy érez-e irántad még valamit ez a személy, illetve mit érez irántad. Milyen érzései vannak neki még irántad? Erre vagyunk kíváncsiak. Mit érez ez a személy, ez a valaha szeretett személy, az ex, a néző iránt? Milyen érzései vannak? Erről kérdeznénk, hogy milyen érzései vannak. Hát stabilan azt se tudja, hogy milyen, ezt így összefoglalva. Tehát hol ilyen, hol olyan. Úgy érzi, hogy állandó akadályok vannak, állandóan valami közbejön az érzéseiben is, és akkor néha úgy éli meg, hogy ő odaadná neked a világot, másik pillanatban pedig, amikor valamilyen más dolog történik, akkor meg elfelejt, mintha nem is léteznél ezen a világon, és ez az ő lelki csapodássága, vagy ez a lelki csapongása, ami az ő lelki lélekfejlődésének az útját mutatja, vagy hát annak az állomását pontosabban, tehát nem az, hogy ő hol tart, hanem hogy hol megy, hanem hogy hol tart. Tehát, hogy ő még mindig itt tart, és akkor a bíróra kérnék szépen még rá, miért ennyire bizonytalan ez az ember? És az ellenségre is? Hát azért ez a bizonytalanság, mert itt van, hogy külön vagytok, de, mint ahogy mondtam az előbb, tehát időnként nagyon mély érzések vannak benne, időnként nagyon is te vagy a szívében, nagyon is ott vagy a szívében, de még akkor is, hogyha ti külön vagytok. Másrészt viszont ott vannak azok a tényezők, ahol ő most éppen lehetséges, hogy van, tehát az otthonában vagy a környezetében, amelyek nem annak kedveznek, hogy ti együtt legyetek. Ott lehetséges egyes esetekben tényleg, hogy neki van családja, van gyerek, de lehet, hogy csak szimplán ilyen lelki befolyásoltság alatt áll, és ez az, ami őt megakadályozza abban, hogy ő egy kitartó, elkötelezett, elhatározott, stabil érzelemmel legyen irántad, amit ő meg tud valósítani. Hát ez alapján azt gondolom, hogy ő most nagyon labilis, tényleg ilyen nagyon labilis állapotban lehet, nagyon nem is tudja, hogy mi legyen, vagy hogy legyen. Mindegy, megnézzük azért azt, hogy ő tud-e hozzád közeledni, tud-e hozzád közeledni.
Ugye az elején mondtam, hogy arra leszünk kíváncsiak, hogy akar-e még tőled valamit, illetve azt kérdezzük meg most, hogy akar-e ő tőled még valamit a következő néhány napos, egyhetes időszakban, fog-e feléd jönni, tehát így konkrétan cselekvési szintjén fog-e ő közeledni feléd, ez az ex valamilyen módon, fog-e közeledni a néző felé a következő néhány napban. Nem. Az mindegyik lap arról szól, hogy a távolság az ott lesz, mint akadály, bár igyekszik neki hátat fordítani, igyekszik nem törődni vele, és a gondolatai szintjén próbál valami mást megélni, de ezek alapján én azt mondom kapásból, hogy nem fog jönni. De akkor megnézzük azt, hogy mi ez a katonatiszt, erről mit tudhatunk meg. Nincs túl sok szerencséje, akármit is gondol, de akkor a gondolatra is rákérdezünk, hogy mit gondol, amiben nincs túl sok szerencséje. Mi az, amiben nincs neki túl sok szerencséje? Hát, hogy hogyan győzze le az ő félelmeit, ezt hogyan tudná ő kikommunikálni feléd, vagy irányodba, ezt szeretné ő legyőzni magában, de mint mondtam, úgy látom, hogy nem nagyon fog ő közeledni hozzád. Viszont, ami eszembe jutott most, megkérdezzük azt, hogy te mit csinálj ezzel az Excel? Egy ilyen kérdést teszünk föl, hogy most te hogyan viszonyuljál ehhez az X-hez konkrétan? Hogyan viszonyuljál te ehhez az X-hez? Lássuk, hogyan viszonyuljál, mit javasolnak számodra a lapok, mit csináljál te. Azt mondják, hogy mielőtt te, hogy nagyon belebetegednél ebbe a helyzetbe, vagy nagyon átengednéd magad annak az érzésnek, hogy miért így alakulnak a dolgok, vagy esetleg arra szánnád el magad, hogy valamiféleképpen ráírjál, üzenjél neki, azt mondják a lapok, hogy azt ha lehet, akkor ne tedd. Ez nem nagyon, vagy nagyon nem szolgálná az érdekedet, sokkal inkább kellene valamin változtatni, és akkor az utazásra kérnék szépen, hogy min kellene változtatnod, mi az, amin változtatni kellene neked. Azon valószínűleg, hogyha te úgy viszonyulsz ehhez az exhez, hogy meg akarod érteni, vagy meg akarod menteni őt, akkor ezt így felejtsd el, hogy ne azon gyötörd magad, hogy ő hogyan éli meg ezt az egészet, hogyan gondolkodik, és hogy mit kellene tennie, hanem más, tehát magad felé forduljál. Tehát őróla ilyen szempontból vedd le a fókuszod, a tekinteted, és ne azzal törődjél, hogy ő neki mi lenne a jó az ő számára, hanem arra, hogy te magad, tehát magad szomorúságával törődjél most, és ne az ő szomorúságával, hogy kinek milyen befolyása alatt van, az az ő problémája, oldja meg ő. Ez az ő feladata. Neked
az a feladatod, hogy te a saját problémádat old meg, a saját feladatodat, és ha hiszitek, ha nem, ha ti ezt megoldjátok, és van dolgotok együtt, akkor ő elkezd rohamléptekbe közeledni hozzátok. De még a katonatisztre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg, hogy te mit tudsz csinálni jelen helyzetben. Elképzelhető, hogy nagyon vágynál arra, hogy találkozzatok, hogy úgy együtt legyetek, de ezt is azt mondják a lapok, hogy célszerű visszafogni, függetlenül attól, hogy mi lenne a jó, meg hogy lenne a jó. És itt ebből egyértelműen azt látom, hogy itt megint arra utalnak, hogy magaddal törődj, és ne azzal, hogy mi lenne a jó, hanem azzal, hogy a jelen szituációt fogadjátok el, hogy ebből valamit meg kellene tanulni, meg kellene érteni, és tulajdonképpen ez lenne a fókusz, ami javasolt lenne. És a betegségre is kérnék szépen még. Hát, kilábalnál a betegségből, tehát kilábalnál a lelki bizonytalanság állapotából, hogyha így a saját stabilitásodra, az anyagi és a lelki stabilitásodra fókuszálnál, úgyhogy háromszorosan is ezt erősítették meg a lapok, hogy neked ebben a szituációban azzal az Excel mi a javaslat. Ha úgy gondolod, hogy ezt megfogadod, akkor úgy is jó, ha nem, akkor úgy is jó. Ha úgy gondolod, hogy személyes kirakást kérnél, akkor a leírásban megtalálod az elérhetőséget. Ha kíváncsi vagy arra, hogy összeilletek-e, illetve mennyire illetek össze ezzel a személlyel, hogyha még van ilyen terved, hogy esetleg újra kezdeni vele, akkor azt is az elérhetőségnél itt lent leírásban megtalálod, és ha elkezdenél dolgozni magadon, mert hogy normális kapcsolatra vágysz, normális párkapcsolatra vágysz, ahhoz az energiaszinted, a tudatszintet kell emelni, és ezen elkezdenél dolgozni, akkor ugyancsak ott a leírásban találsz. Ha meg csak úgy megnézted a videót, azt nagyon köszönöm, és megírod a véleményed, azt is. Egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!